Tana? Nem tudom, te tudod. Én? Jaj. Hát mondjad, mert te tudod, na. Jaj. És eladom a kocsimat. Megalod. Látod, hogy már tudod. Jaj. És múlatok nagyokat. Ha nem? Igen. Aztán? Éj, azt a mindenit. Ó, hol van? Na ez az, hát tudod. Na húzzad, húzzad. Az látod. Na. Ez volt a szívemben. Az a szívedben. Várnak iszlám. Úgy, úgy. Na. Csabi, te is mondjál valamit, na. Na. És te mit csinálsz Vásárhelyen? Lopó. Csak annyit? Ha, akkor nem vagy erős. Akik Vásárhelyen vannak, azok mind erősek. Nem csinálsz valamit? Fekvőtámaszt tudsz csinálni? Nem. Akkor gyenge vagy ember. Nem mondd meg te is. Igaz gyenge Csabi? Nagyon gyenge csáva ez az. Aztán. És nem vagy erős? Holnap gyere vissza, és akkor már csinál. Nem vagy erős? Nem csinálsz ott semmi? Én mikor fiatal voltam, érted? Annak idején. Így emeltem, Így emeltek fel a srácot. Úgy emeltek. Téged fel, vagy te emelted fel? Nem, engem persze. Téged, értem. Akkor is gyenge voltál. És valamit nem kell betonozzál, vagy emeljed a vasokat? Én nem kell. Nem, semmi. De caki vagy. Én van. Az igen, így csak éljen az ember. Jó. Aztán. Ezeket ennyi a YouTube-ra. Elég furcsán veszed a levegőt, nem? Csinálok egy talicskát? Talicskát tudsz csinálni? Én a talicska. Azt a mindent. Hol van a kereke? Keresd meg, csináld meg a talicskát, no. Nincs meg a kereké? Azt a mindenit. Azért talicska nincs meg a kerek. Neki mész a fának. Hát de legalább befekvő támaszt, azt se tudod csinálni. A gyertyát meg tudod? Nem tudod meg a gyertyát. Mozog a föld egyszer. Na, a gyertyát meg tudod csinálni? Így már tudnám csinálni. Megadod a faszomom. Jó, ember. Erősen. Körbezet. Szép kis hangol! Jó. Azt a mindenki, kemény a föld, mi? Ez kár. Na, mi a baj? Fáradt vagy, igaz? Már későre jár az idő. Hú, elég furcsán veszed a levegőt. Ne? Na, mi lett? Na, lássuk, fel tudsz állni? Álljál fel, hogy tudja hazamenni. Ilyen állapotban nem lehet itt ülni. Haza kell menni és kell aludni. De meg kell inni meg egyet. Álljál fel! Álljál fel! Meg kell, pihenj meg, na pihenj meg. Új a szép. Házunk előtt muzsikálnak? Milyen szép hangod van, ember. Ez a...
Na, Lássuk, hogy állsz meg. ez a talicska? Hát a gyertyát nem csináltad meg. Na, próbálj legalább felülni. Jaj, de nehéz. Nehéz mi? Nehéz az élet. Az iskolatáska. Na, hogy van tovább az a nóta? Eljön le. Az iskolatáska. A japán. Sorokban nem köszön már senki. Na, viszont lábos, akkor lehet. Viszont lábos. Nem mész hazafelé, fő? Na gyere, mert segítünk, menj, indulj el, aztán hazafutunk. Megint az egész pánikát. Nem számít. Szorítsuk ki az üveget. Hoppá! Messze. Hogy járja a tangot? Figyeljétek! Előre, csak egyenesen előre! A zoomolom. Alul szükettem azt. Hoppá, hoppá! Semmi baj nem lesz a nem, arra megy. Van még 3 gyermek, ezt megveri őket. Lepetszik az. Semmi baj nem lesz. Semmi, egészségesen elindulsz, megszólsz érted. Semmi meghal. Semmi. Nem tud benne. Hoppá, hoppá! Masszóban étkezd nézed. Mindjárt lefekszik, kimegy. A ritmus után táncolt el. Tényleg kifent a benni. De ez a kimenő te. Nehéz a... Veretek meg. Hoppá, hoppá. Mondhatok, hogy keringőzteni vannak! Hoppá, legyere vissza, menj haza ember!